Sziasztok, Dominik vagyok, és itt újra a Minecraft Pocket Edition folytatása. Minden igaz, ott hagytuk abba, hogy mindjárt megnézzük abba. Feltétlenül, hogy elszontam mutott ajtónál, simán hazám. Na, én is ébredtem. Hagytuk abba, ugye, hogy bányáztunk. Ja igen, az aranyalma. Hogy ugye... Rohagy meg. Ugye, iszonyat csak aranyba kerül egy aranyalma létrehozása, úgyhogy... Arról nem is beszélve, hogy ritkán adnak a fák almát, tehát mondjuk a 10-ből mondjuk legyen 2 vagy 3, amelyik almát ad, a többi az meg csak így kisebb fákkal alakul konkrétan, tehát de nem baj, ráérünk. Kivágok 3 fát, remélem valamelyik a 3 közül ad egy almát. Nézzük csak. Akci. Ezt is szépen kivágjuk, mert úgy látszik, hogy egybe van nővel 2 fa, ami azért rossz, mert egy törzsbe ér. De ha kivágom a másik fának a törzsét is, akkor közben szétbomlani a fa. Hát, úgy látszik, egyik sem ide van át. Nagyon úgy látszik. És egy kicsit becsítelünk egy kis aranyalmát. Megépítjük a démon portált. Hát és sajnos lesz, ami lesz. Úgyhogy mindjárt jövünk is vissza. Na, itt is vagyunk a folytatással, hát egy picit becsíteltünk, mert meg kell építeni a démon portált. De én hülye pöcs, elfelejtettem megépíteni a démon portált, úgyhogy még egy kis szünetet tartunk. Na, itt is vagyunk, folytatjuk is. Azt mondja, hogy itt tartottunk, ugye? Nagyon szép. Kaja. Na hát végre eljött az idő, hogy átmegyünk ebbe a posztba. Nézzük a gyermet. Úristen, olyan hangja van, mint a kisinek. Kisinek kaki egybe. Eléggé durván jön. Megeszünk egy kibaszott almát. És megyünk is. Én szerintem megeszek még egyet. Így. Szedünk fel egy kis zombát is. Arra ez a hang eléggé bazd meg. Kezdem összefosni magam, kezdek ott tartani. De nem is baj.
Na, nézzük csak, hogy állunk. Szerintem ennyi. Mostanságra bőven elég volt. Bombát még szépen felszedjük. Magát a kettőt is. Majd 3-at, 4-et. Na, megyünk is vissza. Faszra. Hát igen, ez még csak a bemelegítő volt a démon világból. Még csak egy kicsit ásni mentünk oda is, de azok a hangok már most kiraknak tőle valami. Nem ez kell, ez kell, és ez kell. Csapda! Kell hozzá üveg. Üveghez kell homok. Ennyi. Ennyi, baszki. Ennyi. És hotank. Ó, ott van a homok. Fasza. Fasza. Kezd zsibbanni a film. Az vagy rohadt csak kell hozzá. És nem kell tartani. Ó, bőven elég lesz ez. Nem tudunk túl sok csapdát csinálni, 3 csapdát tudunk csinálni. Ami az itt az ajtó pont. Jó, ja. Ide 3 csapdát berakunk, aztán csomó. Ja. Most viszont ebből lesz. Nether brick. Beszarok. Ez már van. Bassza. Bassza. Ez konkrét. Hozzá potato, hozzá hús, hozzá tányér, meg répa. Hozzá. Ki tudja mi kell. Ez befejezve. És akkor szerintem na tehát, valakinek tetszett a videó, az lájkolja, akinek nem tetszett, az nyomasson diszlájkot. Aki nem iratkozott fel, az hamar tegye meg, aki nem maradt volna az előző részekre, az pedig
gyorsan nézze meg, mert nem maradjon róla. Mert hát... Unalom nélkül nincs élet. Na ja, nem fogjuk folytatni, srácok. Sziasztok!